Szeged városának az 1956-os forradalom 60. évfordulójára rendezett ünnepi megemlékezésén. Engedjék meg, hogy külön tisztelettel köszöntsem Markó József polgármester urat, a polgármestereinket, Pintér Györgyöt és Simon Tamást, főjegyző urat, Szenegi Józsefet. Köszöntöm a ma is köztünk élő 56-osokat, a nemzetőröket. Köszöntöm a mai ünnepi megemlékező beszéd szónokát, Horváth Szilárdot, a Búzaszemiskola igazgatóját. Köszöntöm az egyházközségek képviseletében megjelent lelkipásztorokat, az intézmények vezetőit, a civil szervezetek képviselőit, minden kedves pedig polgártársunkat, fiatalokat és idősebbeket egyaránt, akik eljöttek, hogy együtt emlékezzünk és együtt ünnepeljünk. Kérek mindenkit, hogy az ünnep méltó megkezdéséhez énekeljük el együtt a himnuszt. Bácsi 88 éves volt,
90-től 94-ig képviselő volt Vödön. Azt kell mondanom, hogy példaképük lehet a becsülete, tisztessége, egyszerűsége, jó szándéka, mérnöki tudása folytán. És sokat tett a városért, illetve a községekért akkor még. Önzetlen sok társadalmi munkát végzett, és 56-hoz is kapcsolódik, hiszen Miskolcon volt munkástanácsi elnök, utána ugyanben nem zárták, ők nem csukták be, de 10 éven keresztül vidéken kellett dolgozni, tehát naponta sok-sok kilométert utazott azért, hogy munkát végezhessen. És az ő nagybátyja volt Kodomesztényi Zoltán, Üspök úr, akit 50-ben az AVH elhúzott, és 51 közepén gyakorlatilag rossz körülmények között tartva a halálát idézték elő, tehát ő is beláthat, és 2009-ben 16. Benedek boldoggáról avatta őt. Egy mai kis eseményt mondani kell önöknek, ami ma történt meg velem. Olvasom valahol egy nyilvános fórumon, hogy egy felnőtt nő végül is, de nem túl idős, azt reklamálja, hogy az óvodák ajtaján miért helyeztünk el a városi ünnepségre szóló meghívó plakátot, milyen dolog ez, hogy a 3 éves gyermekeket ideológiailag megtámadjuk, ideológiai megterheljük, nem illik ez. Tom és Jerry jobb lenne ott ezen a plakáton, és nem pedig tankok és szabadságharcosok képét kellene nézni. Ezzel lehet gondolkodni, hogy ennyi év után is még ilyen nézetek is előjöhetnek. Miután sok névről van szó, és minden nevet nem tudok elmondani fejből, ezért meg fogom nézni a papíron, hogy miket írtam föl, de még így is azt mondom, hogy lesz, akit ki fogok hagyni, mert hiszen olyan bőséges anyag van, amit gyakorlatilag nem lehet. Még nem is teljesül anyag, és nem is lehet talán leírni így, de itt van szerencsére Lám József úr munkái, amit hosszú évek során a Gödi körképben, az Rahamatban végzett, ebben a tártfőben, ő volt az egyik, és mások is voltak az írók, talán 5-6 személy is írt ezekben a lapokban az 56-os témáról, itt is önökben nézőtéren. Én azt javaslom, hogy akit érdekel ez a mostani Gödi körképen, itt Ehalibban, egy nagyon alapos anyagot talál a felső Gödi és részben alsó Gödi történésekről. Ott írja a szerző, hogy hát bizony a nagyon még nem teljes, még kutatásra szorul, pedig így is nagyon bőséges. És akkor meg is tenném ezt a pár nevet elmondanám. Tehát egyrészt ugye vannak, akik írnak a dologról, tehát az eseményekről, bár maguk is részletek benne, nem mindenki, de ők ugye, már mondtam, Lánk József úr, aki nagy munkát végez. Azon kívül, hát Szél Márton, ilyen biztos sokan emlékeznek rá, ő is képviselő volt, néhány éve halt meg. A többi író, hát Bátorfi József nagyon sokat írt, Józsi bácsi itt ül, Józsi bácsi, Jóska itt ül a néző között. Szász Feri bácsi, Rácz József, Zahorán Sándor is írt, ő rá is biztos sokan emlékeznek, Zahorán Sándor is 56-os volt, fiatal ember volt még akkor, de azért részt vett az eseményekben. Záhonyi Tamás, Horváth Lajos, Mészáros Katinka, akik ugye most nem Gödön élnek, de azért ők is részt vettek ebben. Megemlíteném Gallé Gábort, aki a Retuali Klub szervezésével, nagy-nagy elánnal és szorgalommal örködik elsősorban a felsőgödi, de alsógödi történések felett is. Az ő közössége nagyon aktív összefogója ennek a történelmi támlatnak. És akkor akik még élnek, itt vannak közöttünk, és 56-ban szerepet vállaltak, és Gödi kötődésűek, hát mondtam már Bátorfi József urat, hogy külön kiemelném, Balázs nemzetőrként, Balázs István alsógödi nemzetőr, Csepregi Bali bácsi, ő is rendszeresen még közöttünk van, és intézi a város dolgait, különböző minisztériumokban, régi-régi ismerősök kapcsán próbál elérni előnyöket. Többször sikerül is talán. Vas Pistát, Vas István, itt van Vas István, ugye például mindannyi emlékszünk a felsőgödi srácok vezetőjeként, résztvevőjeként némi retorziót is elszenvedett a rendszertől, amit 3 évvel el lehet mérni. Jánszki Lajos, régi barátom, a felsőgödön élt, most Dunakeszinban lakik, már elég idős, beteges is, de ő is sokat ült utána az események után. Horváth Csaba, Dunakeszi lakos, most nemzetőr felsőgödön volt. És akik távolabb élnek, Göttől, Fadekas Árpád, Hatnyi Pál és Nipa Árpád.
És akkor ugye a lángos anyagából, vagy lángos anyagából külön kiemelném dr. Dráhonyi Gézát, gyógyszerészt, aki 56-ban a Nemzeti, fordulóan a Nemzeti Bizottság elnöke volt felsőbödön, és az eseményekben úttörő szerepet vállalt, aztán hogy őt is elítélték, vagy bezárták. Őről a vendégében teret neveztünk el, itt Gödön. És amit az előbb a plakáton mondtam, ugye, ez azt mutatja, hogy bizony még, és hát bocsánat, Vizi István urat pedig följöttem a papírról, és ott van, nemzetőr és munkástanács elnöke volt ő is. És hát ő is nagyon aktív vész, mindig itt van közöttünk, és nagyon különök közlem őt szeretettel. És így említettem az elején a plakát kapcsán, hogy bizony a fiataloknál elmúlt 60 év. Tehát a 60 év kevés ahhoz, hogy egységesé váljon a megítélés az események. 48-at azt már többé kevés mindenki elfogja, hogy 48 az egy dolog volt, az országban nagyon fontos. Az 56-tal kapcsolatban ez még nem ületedett le. Tehát még sokan vannak más vélemények, lehet olvasni, mondják, hogy kérem már most. Mit foglalkozom, mi 56, amikor itt van nekünk a mai problémánk, szegénység van, egészségügy. És ehhez elmondanék még egy apropót, ami szintén ma történt meg. Reggel jöttem a 8 fele munkahelyemre, és esett az eső. És egyik utcában lakó kislányt, hát nem menjen az esőben, mi a 8-as fölöltem a kocsiban, megyünk és kérdezi, hogy milyen napja lesz ma, mondja nekem. Hát mondom, szép nap lesz, ünnepségre is készülünk. Milyen ünnepségre? Mondom, 23-a. Milyen 23-a? Hát mondom, október 23. Azt mondja, október 6-át tudja, de 23-án most nem jön be. Pedig biztos, hogy a tévéből, az újságokból, a plakátokból, az iskolában, a történettanításban ezerszer hallja, és mégsem tudja. Hát azt mondom, hogy ebben változtatni kell, és azon kellene mindannyiunknak, hogy ezek a tudás, ez a tudás, ez a fiatalokban átöröködjön, mert körülbelül ez majd baj lesz. Köszönöm szépen, és akkor a mai műsorhoz kívánok jó részvételt, és én nyitok. Eltelt 60 év, 1956 óta, de mindjárt jól tudjuk, hogy az első 30 évben megpróbálták elhazudni, elhallgatni mindazt, ami történt, megmásítani, meg nem történtté tenni. És valóban az 56-osok közül egyre többen megkapták az égi behívót. Nekünk az a dolgunk, hogy akit még elérünk, azokat kérdezzük, hiszen az utókornak nekünk kell majd már továbbadni ezeket az információkat. A mai megemlékező beszédet egy olyan ember tartja, aki szép ügyének tekinti a 20. századi történelmet. Ilyen tárgyú műsort szerkeszt és vezet a Kossuth Rádióban. Egyébként a Búza Szemiskola igazgatója, Horváth Zsolt. Szeretettel és tisztelettel köszöntöm a megemlékezés résztvevőit, és külön szeretettel, megbecsüléssel és tisztelettel azokat, akik most már 6 évtizeddel ezelőtt az életük egy részét odaadták azért, hogy mi most itt beszélhessünk arról, ami akkor történt, meg szabadon beszélhessünk a magyar történelemről, és szabadon cselekedhessünk úgy, ahogy mi magunk és az általunk elképzelt nemzeti érdek diktálja. 1956-ról mindenkinek van története, személyes története is. Annak is van, aki nem 1956 előtt született, hanem utána, így nekem is van, én 1961-ben születtem, és 1986-ban, 1956-ról írtam a szakdolgozatomat történész-szakos hallgatóként. Ugye aki élt már akkor, azt tudja, hogy 1986-ban kötelező volt ellenforradalomnak nevezni 1956-ot, mi ezt nem tettük a szakdolgozatunkban. Ellenben beszéltünk a munkástanácsokról, beszéltünk a forradalmi bizottságokról, mint az önigazgatás szervezeteiről. És akkor 1986-ban ezt a szakdolgozatot meg lehetett csinálni, hát hogy valahogy így félretették a tanszéken. Jelzem, hogy most meghívtak bennünket Szombathelyre, nehogy tartsunk egy előadást a szakdolgozatunkról, úgyhogy mégsem felejtődött el teljesen ez a munkás. És én 1956-ból tartottam a vizsgatanításomat. Ugye a vizsgatanítás akkor úgy zajlott, ezt kezdtelen tartottam az akkori Szendrei Júlia
általános iskolába, ami azóta, hál' Istennek már részben a közreműködésünkkel a Ranolder iskola és egyházi kezelésben van, tehát egyházi iskolaként működik már. Akkor a 8. osztályban kellett megtartanom a vizsgatanításomat, ott ült a tanszékről valaki, aki tudtam, hogy megbízható ember. Tehát, hogy előtte nyugodtan beszélhetek bármit, mert nagyon rendes ember. Ugye a rendes ember fogalma az, ugye mindannyian tudjuk értelmezni, akik éltünk akkor, hogy mit jelent. Tehát, hogy a párthoz nem volt túlságosan sok köze, és a magyar történet és a magyar valóságot nagyon reálisan látta. Ott ült az akkori iskolaigazgató, aki valamikor az én osztályfőnökön volt, Zita néni, aki később egy egyházi iskolaigazgató lett, róla is tudtam, hogy rendes ember Zita néni. És ott ült egy történettanárnő, az iskola történettanára, akiről fogalmam sem volt, hogy milyen ember, de hát azt gondoltam, hogy egy életem egy halálom, gyerekek elővették a könyvet, mondtam nekik, hogy jó, akkor most húzzátok alá benne a dátumokat. Aláhúzták a dátumokat, csak ez igaz a könyvben, a többieket, többit azt most megnézzük röplapokról. Mert előtte egy évvel kint voltunk Párizsban és Londonban, és elhoztuk a Forradalom sajtója című kiadványt, amit akkor Nyugat-Európában már kiadtak nálunk csak 10-15 évvel később. És abból a röplapokat szépen egy ilyen írásvetítőre feltettem, és elkezdtük elemezni, hogy jogosak voltak-e a követelések, hogy vonuljanak ki a szovjet csapatok, akik akkor még itt voltak ugye az országban, még aztán 5 évig. Hát elég összen forradalmi hangulat lett az osztályban, úgyhogy a foglalkozás elérte a célját, én megkaptam rá az ötöst, és akkor mentünk kifelé, akkor sem az iskola igazgatóról, sem a tanszékről, aki ott volt, sem pedig a történet tanárnak nem szólt, egyetlen egy szót sem. Mintha nem történt volna semmi. Aztán megkaptam az ötöst, a tanítása rendben volt, majd 16 esztendő múlva Keszthelyen voltunk a családommal akkor már, az egyik lányom megbetegedett, hívtuk a gyerekorvost. És ez a gyerekorvos 2002-ben, amikor a kezébe akartam adni némi pénzt azért, mert este, sőt, tehát éjszaka kijött a gyerekhez, akkor azt mondta, így rátett a kezét a kezemre, hogy kiderült, hogy a történettanárnő a felesége volt közben, hogy Szilárd, hagyja. Elmesélte a feleségem, hogy milyen történelmi órát tartott. 16 év múlva. És azóta is gondolkodtam ezen a történet, hogy mi történt. És valójában a megoldást azt most találtam meg vasárnap, amikor a Keszthelyen a templomban, Tál Zoltán atya a vasárnapi prédikációban azt mondta, hogy az igazi ima az, amikor az Isten iránti vágy imádkozik. És hogy van olyan, amikor csak az Isten iránti vágy tud imádkozni. Mert egyébként szavakkal nem lehet, vagy nem tud imádkozni az ember, és akkor hozta az albánok példáját, akiknél 1948-ban vagy 49-ben egyszerűen betiltottak mindenféle vallást, kimondottan ateista állam volt, és a papokat azokat internálták, vagy megölték, de a hívek odahaza imádkoztak, nyilvánosan nem lehetett. Oda-haza hívek kereszteltek. És ez történt az én értelmezésemben a Kádár rendszer idején is. A vágy imádkozott. Beszélni nem lehetett róla. De a vágy, ami 1956-ban nagyon is hangosan kirobbant, az ott volt bennünk, ott volt minden emberben. Mi ez a vágy? Ugye a szabadság és a függetlenség iránti vágy. Az, ami az emberi méltóságunkat adja. Mert hogy enélkül nem lehet élni. Vagyis egy darabig lehet, csak aztán 56, 68, 81, hogy Magyarországot, Csehszlovákiát, vagy éppen Lengyelországot említsük, kirobban. Ugye a Kádár rendszerben mindent megtettek azért, hogy ezt a vágyat elnyomják, de a vágy imádkozott. És ez a szabadság és függetlenség iránti vágy, ez egyben romba döntött mindenféle ostoba, utopisztikus, baloldali marxista elképzelést 1956-ban nem csak a kommunizmus koporsójába verte be Magyarország és az 1956-os forradalmárok önök is, az első koporsó szöget. Nem csak, hogy nyilvánvaló lett a világ számára, hogy akik a vasműtőn mögött élnek,
azok ezt a rendszert nem akarják, hanem a marxizmus dogmáival is belerúgott egyet, vagy ha úgy tetszik, akkor letaszította a szakadékba. Mert a marxizmus egyik dogmája volt az, hogy az osztályok, azok mindenek fölött vannak. Az osztályharc és az osztályok. Hát azt ugye már hagyjuk is, hogy aki az osztályharcot teszi a szeretet helyébe, az elköveti azt az ősbűnt, amiből aztán fakad mindenféle más bűn, a 100 millió halott, amit a kommunizmus okozott a világban. De hogy 1956-ban nem volt kérdés, hogy ki milyen osztályhoz tartozik. Nem volt kérdés, hogy értelmiségi, hogy régi arisztokrata, hogy munkás, hogy egyébként börtöntöltelék, hogy bűnöző volt-e. Hát micsoda megtisztulások vannak. A Tóth Ilona perben elértél Gyöngyösi például. Micsoda megtisztulások, aki tényleg semmi életű volt, ha így tetszik, és 56-ban meg nem esedett. Egyik történészünk, Szerencsés Károly, azt a fogalmat használta, hogy 1956 egységbe babonázta a nemzetet. Egységbe babonázta. Milyen szép kifejezés. Amikor az ember nem tudja pontosan, hogy mi történik vele. Én nagyon élveztem 1989-90-et, és nagyon sok pillanata volt a rendszerváltoztatásnak, de azt hiszem, odaadnék jó pár pillanatot 1956-ért. Szóval ezt az osztályharcos ideológiát, ezt az 1956-os forradalom zárójelbe tette. Nyilvánvalóan tette, hogy ez nem igaz. És ugye ebből már következik egy pár dolog, tehát az sem igaz, hogy Marx még jó volt, csak aztán a későbbiek, Lenin meg Sztálin meg a többiek elfernítették. Hát nem. Aki az osztályharcot helyezi a szeretet helyébe, az elkövette az ősbűnt. Marx elkövette az ősbűnt. Úgyhogy mindenféle baloldali romantikával érdemes leszámolni. Már csak azért is, mert ami Marx művéből következett, mondjuk Dzerzsinszki mondatai, aki ugye valami olyan mondott, hogy nem kérdezzük, hogy mit tettél, csak azt kérdezzük, ki volt az apád meg az anyád. Nem kérdezzük, mit tettél. Ki az apád és az anyád? Ha az apád és az anyád ilyen és ilyen származású, te csak bűnös lehetsz, és meg kell, hogy öljünk. Ami drága Samueli Tiborunk, ugye 1919-ben a Lenin fiúk élén állt, az még hozzátette, hogy a vértől nem kell félni. A vér tisztít. És megöltek ők is több száz embert. Ugye 400 és 500, nem bocsánat, 600 köbbére teszik az 1919-es magyarországi vörös terror áldozatainak számát. Tehát nagyon sok minden következik 1956-ból, nagyon sok mindent világosan láthatunk, ha 1956 történetét megnézzük. De érdemes talán a Kádár rendszerrel egy kicsit foglalkozni, azzal a mélységesen hazud és alávaló rendszerrel, amelynek a vezetője, a magyar történelem egyik legnagyobb árulója, Kádár János volt. Akit most egyébként mindenféle felméréseken, hál' Isten, inkább csak az idősebbek, tehát a fiatalok, ha úgy tetszik, akkor megvilágosodtak. Mátyás király és Szent István után talán a harmadik, vagy még ott van valaki, és a negyedik legnépszerűbb történelmi személyiség között tartanak számon. Volt nemrég egy ilyen felmérés. Tragikus. Szóval Kádár János, aki ennek az osztályharcnak a jegyében, a marxizmus jegyében ölt meg sokkal több embert, mint Hajnal 1848-49 után. Az idegen Hajnal. Mert hogy Kádár János idegen volt ebben a nemzetben. Ugyanis ami a szabadság és a függetlenség örvény összekötött 1956-ban az embereket, az számomra világosan a nemzeti érzés volt. A szabadság, a függetlenség vágya, a magyar szabadság és a magyar függetlenség vágya. Ezt felülírta az osztályharcot, és felülírja ma is. Kádár János pereket konstruált ugye 1956 után. Én négy emberről szeretnék beszélni. Egyrészt Tumbász Ákosról, akinek a nevét talán ritkán halljuk. És azért, amit 1956-ban tett, nem is kellene nagyon sokszor említenünk, mert nem sok mindent tett. Őrködött, nemzetőrként,
talán a Corvin közben, ebben nem vagyok teljesen biztos, őrködött. Nem lőtt, nem harcolt, november 4-én után letette a fegyvert, hazament és verseket írt. 1956 előtt ő börtönben volt egyébként, egy röplapot konstruált valamikor 1953 körül. Ezt a röplapot ezt nem terjesztette, otthon volt a fiókjában, csak a gyárban, ahol dolgozott, beszélt volna valakinek, na ez elég volt ahhoz, hogy házkutatás legyen, lecsukják 10 évre. 56-ban szabadult, október végén, rögtön beállt a nemzetőrök közé, mondom, nem lőtt, nem csinált semmit. Két kádárista provokátor, egyszer odaadta neki a Csepel-művek telefonkönyvét. A Csepel-művek telefonkönyvét. Ezzel a telefonkönyvvel a kezében fogták el Tumbász Ákost, azonnyomban lecsukták, azonnyomban elkezdték vizsgálni, hát a vizsgálat az persze teljesen hamis volt, tehát egy ilyen jegyzőkönyvnek ne higgyenek, amit 1956-ban beírtak, az minden sorát meg kell nézni, hogy mi igaz belőle. Szükség volt egy olyan emberre, ja bocsánat, még annyit el kell mondani Tumbász Ákosról, hogy ő verseket írt, és ezeket a verseket kijuttatta nyugatra emigráns folyóiratoknak 1956 végén, 1957 elején. Ment ki valaki nyugatra, adott neki két verset, hogy valahol végre megjelenhessen. Ezek nem feltétlenül forradalmi versek voltak, egyébként sok ilyen magánéleti jellegű vers is volt benne. A Kádár rendszernek kellett egy ember, aki börtönben volt, aki nyugattal kapcsolatot tart, és erre konstruáltak egy pert Tumbász Ákosnak, és megölték, felakasztották. Teljesen ártatlanul. A felesége, őt 1957-ben vette feleségül, közvetlenül az előbb, mielőtt bevitték volna, nem házasodott meg soha többet, élete végéig gyászolta. És most gyászoljunk egy kicsit mi is. És gondoljunk bele abba, aki pert konstruál, és ehhez talál egy embert, és ártatlanul megöli. Milyen lélek ez az osztályharc jegyében? A szeretet helyében, tehát osztályharc jegyében, Marx elveinek jegyében. Egy másik életünk Szigeti Attila. Szigeti Attila, ő talán ismertebb, Győrben volt, talán megyei tanácselnök is, a Rákosi rendszer idején is országgyűlési képviselő volt, parasztpárti politikus egyébként, és 1956-ban teljesen természetesen hozzáfordultak, rendet tett a megyében, meg a pártagokat, mondjuk úgy, hogy megmentette a retorzió elől. 1957-ben a pártagok, a helyi pártszervezet nyilatkozott is róla, hogy Szigeti Attilának köszönhetjük az életünket. Letartóztatták, egy koncepciós perben el akarták ítélni, ő a börtönben lett öngyilkos. Ártatlanul, sőt, azért tett, hogy béke legyen és nyugalom, hogy ellátás legyen, és hogy egyébként a pártagoknak vagy a pártvezetőknek sem bajuk. Rajki Márton, a harmadik név. Rajki Márton egy kikeresztelkedett zsidó ember volt. 1920-ban még a délvidéken élt. Azzal hívta fel magára ott a szerb hatóságok figyelmét, hogy kokárdával járt a Délvidék utcáig. Ugye ez Trianon után van, hát eléggé friss a megszállás. Kokárdával járni, az mondjuk egy verést jelent legalább. Ők a végén azt csinálták, mert a ruhájukból letérték a kokárdákat, hogy a bőrükre rögzítették gombos tűvel a kokárdát. Tehát ilyen elszántság volt benne. Aztán átköltöztek, és Újpestre költözött, ott ügyvédként dolgozott, és a helyi katolikus közösségnek egyébként megbecsült tagja lett. 1956. október 23-án több mint 50 esztendős. Ez a több mint 50 esztendős ember, akiben Újpesten mindenki megbízott, mindenki bizalommal fordult hozzá, október 24-én vagy 25-én megválasztották a Forradalmi Bizottság vezetőjévé. Azért, mert mindenki megbízott benne. Nagyjából három napig volt a Forradalmi Bizottság vezetője, amikor úgy érezte, hogy nem tud gátat szabni a fegyveres harcnak, akkor lemondott. És addig egyébként békét akart teremteni, neki is egyébként az MSZNP tagok adtak mellevelet 57 után, vagyis úgy gondolták, hogy adnak mellevelet 57 után, de hát természetesen a Kádár rendszernek ez teljesen mindegy volt. Rajki Mártont is kivégezték, felakasztották. Ez 54 éves, megbecsült embert azért,
mert kellett egy olyan koncepciós per, amelyben van egy katolikus és van egy zsidó származású ember. Gondoljanak bele ebben, hogy gyártunk egy koncepciót, majd ember életeket adunk érte. És akkor a negyedik sors Iván Kovács Lászlóé. Én az elmúlt pár hónapban elkezdtem gyűjtögetni azokat a könyveket, cikkeket és egyebeket, amelyek megjelentek róla, és megrendelést adtam a Búzaszem Alapítvány nevében Bozsvai Zsolt drámaíról, hogy írjon belőle egy drámát. Vagy filmforgatókönyv lesz belőle, vagy dráma, ezt még nem tudjuk pontosan. Minden esetre azt gondolom, hogy az egész életút biztos, hogy méltó erre, hogy készüljön belőle egy ilyen színpadi adaptáció is, mert rengeteg drámai fordulat is van benne. Én csak egyet szeretnék kiemelni. 1956. november 4-én a kormény közben Iván Kovács László megmentette egy ávós tiszt életét. Többiek ki akarták végezni, ő mondta, hogy nem végeztetitek ki, majd a bíróság. Az majd ítélkezik felettük, ti ne ítélkezzetek, ne legyünk olyanok, mint ők. És akkor végül elengedték ezt az embert. Ebből neki sok visszája lett egyébként, állítólag a harcos társaival, de ez most mindegy. 1957-ben, amikor Iván Kovács László pere zajlik, akkor ő bead egy kegyelmi kérvényt. A kegyelmi kérvény elbírálásánál egy néhány tagú bizottság ül, benne ez az ávós is, aki a kegyelmi kérvényt a többiekre elutasítja. Tehát az az ember, aki az életét köszönheti neki, hogy most aztán ő gonosz ember volt, vagy a párt azt mondta neki, hogy így kell tenned, ez tulajdonképpen mindegy. Mert hogy ilyen szerepet az ember ne vállalja. És akkor most beszéltem négy olyan emberről, akik teljesen más irányból érkeztek. Szigeti Attila, mint parasztpárti képviselő, tulajdonképpen egy ilyen balos ember volt. Ugye tulajdonképpen részt vett a demokrácia felszámolásában, úgy tetszik. Őt is kivégezték. Rajki Márton katolikus ember volt. Őt is kivégezték. Értelmiségi volt egyébként. Tumbász Ákos, ő munkás volt. Ugye Iván Kovács László is munkás volt, bár hát ahogy az életrajzát néztem, járt egyetemi előadásokra, és hát járt volna biztos többre is, hogyha lehetett volna neki. De hogy ezek az emberek is egységbe voltak babonázva 1956-ban a szabadság, a függetlenség, a magyar szabadság és a magyar függetlenség által. És akkor most érdemes arról beszélnünk, hogy mi következik ebből számunkra 2016-ban, 60 évvel később. Ugye a magyar szabadság és a magyar függetlenség most megvan. Itt a határainkon belül. Gondolhatunk arra, hogy mi van a határon túl. Vajon létezik-e ott magyar szabadság és magyar függetlenség? Van-e a Felvidéken? Van-e Erdélyben? Van-e a Délvidéken autonómia, ami az emberi méltósághoz szükséges, hogy az ember a saját akarata szerint rendezhesse be az életét? Van-e személyi, kulturális, területi autonómia? És ha úgy találjuk, hogy nincs, akkor megvan az egyik, amivel esetleg foglalkozhatunk. De arról is érdemes beszélni, hogy a történelem nem ért véget. 1956-ban az 56-osok történelmet írtak mindenhol. Nem csak a Korvin közben, nem csak azok, akik fegyverrel jöttek, hanem azok is, akik itt Felsőbödön munkástanácsi tagok vagy vezetők voltak. Történelmet írtak. Mi is történelmet írunk. Ne legyen kétségünk abban, hogy most 2016-ban is történelmet írunk mi, akik itt vagyunk. És a gyerekek, akik hátul vannak, azok történelmet fognak írni majd 50-60 évvel később is. Mert hogy a történelmek nincs vége, és ne higgyük azt, hogy a magyar szabadságot és a magyar függetlenséget, amelyik nehezebben belegondolni, még csak 25 esztendeje a miénk. Az utolsó orosz katona 1991-ben ment ki az országból. Előtte 1944. március 19-től, amikor a németek megszálltak bennünket, és azonnyomban sárga csillagot tettek a házakra és vitték a zsidókat, az ő irányításukkal, az ő parancsukra,
Azóta Magyarország nem volt szabad. 44. március 19-től 1991. június 10-valahányadikáig, amikor kiment az utolsó orosz katona. És előtte a szabadságunk meg, ugye hát a monarchiában hát legalábbis kérdőjeles volt. Már 1867 után persze volt valamelyes. És előtte több száz évig nem. Tehát nem természetes, hogy van magyar szabadság, nem természetes, hogy van magyar függetlenség. Ezért minden egyes napon meg kell küzdenünk. Minden egyes napon hozzá kell tennünk valamit. És bizony minden egyes napon, ha már magyar függetlenségről beszélünk, és magyar szabadságról, és nem csonka magyar függetlenségről, és csonka magyar szabadságról, akkor az egész Kárpát-medencében lévő magyarságra is gondolnunk kell. Kell. Ma honismeret órát tartottam a gyerekeknek, és arról beszéltünk, hogy mi a hazam. És nagyon gyorsan eljutottunk addig, hogy az egész Kárpát-medence a hazánk. Csak beszélgetni kellett kicsit arról, hogy kinek hol vannak a rokonai, kinek hol vannak a gyökerei, kinek honnan jött a nagyapja, dédapja. Ki hova jár szívesen. És akkor még, ugye nem szeretnék aktuális dolgokról, politikai aktualitásokról beszélni, arról, hogy mi van most, hogy az Európa Unió tagja vagyunk, hogy egyébként a migránsválság és egyebek, de hogy valójában minden ilyen tett és minden ilyen politikai történés mögött, ha csak egyetlen egy dolgot, ami 1956-ban egységbe babonázta a nemzetet, egyetlen egy dolgot nézünk, szolgálja-e a magyar szabadságot és a magyar függetlenséget, akkor szerintem villámgyorsan megtaláljuk a megoldást. A szavazásokra, az érzelmi viszonyulásra. És akkor még csak egyetlen egy mondatot. Mert hogy ugye van a realitás. Szakács Árpád barátunk, amikor a trianoni megemlékezés volt, akkor éppen erről beszélt, hogy az ő falujában a realitást, azt mennyire nem vették figyelembe. És így aztán az a magyar falu Erdélyben az máig megőrizte a magyarságát, mert a realitást soha nem vették figyelembe. De hogy a realitáson túl van az álom. Hogy csak egy dolgot mondjak, Románia mondjuk az 1860-as évek elején csak egy álom volt. Vagyis, hogy ővék lesz Erdély, de elkezdtek ezen az álmon dolgozni, és 60 év múlva az ővék volt. Az álom, az nem felesleges dolog, az álom, az a valóság kezdete. Köszönöm a figyelmet! Köszönjük szépen! Mit üzen neked 56? Ünnepi összeállítással készültek a Németh László Iskola és Alapfokú Művészetoktatási Intézmény növendékei. Felkészítő tanárai Birkás Monika, Bőléné Tóth Ágnes, Farkas Ilona, Gecséné Szita Márta, Regus Gergő, Nevelő János, Sipus Kulcsú Katosáné és Székelyné Moldvai Natália fogadják őket szeretettel. Thank you.
kormányt Nagy Imre vezetésével. Hangja közt támadtak neki a privéknek.
Mások csodálják bátorságunk, mi meg naponta meghalunk, dzsida s golyóveriát hátunk. De megmutattuk a világnak, hogy mikor mindenki lakunk, életünk szabadságért cserébe. Zúgnak, tüvörögnek a tankok, előre szegzett dányokkal, két oldalt szegzett gépuskákkal, vonulnak, vonulnak. A fülükbe ezt a szót dübölgik a tankok. Vére szomlokod, félkarat felkötve, tűzakádott tankok zúgnak dübörögve. Zúgnak dübörögve, gázolunk a vérbe, ikazdászunk lobog, októberi szélben. Novemberben sírnak az utcák. Novemberben sírnak az emberek. Novemberben Budán és Pesten nevetni nem lehet. Némán megyek a novemberi szélben, és csak a lengő lobogókat látom. Milyen tépett a fekete hallószár? Milyen fakó a háromszínháló? Az életünk új barbár korvatét.
magas büszke király a sas. És annyi volt hősiemnek vétke, hogy hitveseket úgy hívták enyém, hogy anyjukat is úgy hívták enyém, hogy lányokat is úgy akarták hívni. És a földbe, melybe búzát és vért letettek, enyémnek hívták a hazát, történelmet. Ó Isten, mondd, hát vétek ez? Ezzel tiportak le, és mi szabadok, magadra hagytunk tégedet. Kicsi húgunk, te drága Magyarország, mi magadra hagytunk tégedet. A szabadságunkat kapták,
nem csupán maguknak, hanem nekem is, neked is. Hogy együtt szabadon élhessünk magyarként. Thank you.
Tamási Lajos, piros a vér a Pesti utcán. Megyünk. Valami láthatatlan áramlás szívünket befutja, akadozva száll még az ének. De már milyen a Pesti utca? Nincs már teendő. Ez maradt, csak ez maradt már menedékül. Valami szálló ragyogás kél, valami szent lobogás készül. Zászlóink fel ujjongva csapnak, kiborulnak a széles útra, sejem színei kidagadnak, ismét miénk a Pesti utca. Ismét miénk a bátor ének, parancsolatlan, tiszta szívvel. És a fegyverek szemünkbe néznek. Kire lövetsz, belül néztek? Piros a vér a Pesti utcán. Munkások, ifjak vére ez. Piros a vér a Pesti utcán. Belügyminiszter, kit lövetsz? Kire lövettek összebújva ti megbukott gazemberek? Sem az AVH, sem a tankok titeket meg nem mentenek. És a nép nevében, aki fegyvert vertél szívünkre, merre futsz? Véres volt a kezed már régen, gerőernő. Csak ölni tudsz? Piros a vér a Pesti utcán. Eső esik, és elveri, mossa a vért. De megmaradnak a Pesti utcák kövei. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére folyt. A három szín lobogók mellé tegyetek ki gyászlobogót. A három szín lobogó mellé tegyetek három esküvést. Sírásból egynek tiszta könnyet. És a zsarnokság gyűlöletét. És fogadalmat. Te kicsi ország, el ne felejtse, aki él, hogy úgy született a szabadság, hogy Pesti utcán hult a vér. Az 1956-os forradalom 60. évfordulójára emlékeztünk együtt. Valamennyiüknek köszönöm, akik eljöttek, hogy együtt éljük át ezt a röpke másfél-két órát. Kívánom, hogy a szívükben vigyék haza mindazt, amivel ma itt gazdagodtak, és végezetül arra kérem Önöket, hogy énekeljük el együtt a szózatot.